Sziasztok! Megmutatom, hogy amikor nem utazunk, akkor hogy utazunk. Tibor már az autóban van, most indulunk Londonba, a Heathrowra. És ez úgy fog történni, hogy az autót Bristolban hagyjuk. Az első etap megvan, már leparkoltuk a kocsit, és várjuk a taxit, hogy vigyen minket a buszállomásra. Körülbelül 20 perc alatt a buszpályaudvarra értünk a taxival, így várhatunk másfél órát, de sose lehet tudni, hogy mikor jön a taxi, vagy mi adódik, és ha lekésjük ezt a buszt, akkor lekésjük a gépünket. Szóval, ha valahova el tudunk utazni, akkor nagyon nagy valószínűséggel vissza már nem. Most is így történik. Mindig azt szoktam választani, hogy Londonból utazunk el, és mindenképp Bristolba érkezünk vissza, mert a következő napon mi mindig dolgozunk. És a kissé lelakott, koszos, nem koszos, mocskos bristoli pályaudvart. Sok helyen utaztunk már, de ilyet nem nagyon látni. Szóval egymerő mocsok, mosdó nincs, rettenetes. Ezt most őszintén mondom. Percre pontosan a Flixbusszal megérkeztünk a Heathrowra, és már be is jöttünk a Premium Plaza Lounge-ba, ha jól tudom, abba jöttünk be, mert most már, hát mióta nem aludtunk, szóval nem aludtunk az éjszaka semmit, úgyhogy kicsit fáradtak vagyunk, már bent vagyunk a váróban, eszünk valamilyen reggelit, és meg is mutatom, hát ezt mindig elfelejtem magnak. Megmutatom, de azt tudni kell, hogy itt Angliában persze a Heathrown vannak kivételek, hogyha bizniszre utazik valaki, de ezek a várók azért nem közelíthetik meg mondjuk egy bármilyen arab országban lévőt. Szóval itt csak ilyen English breakfast van, és semmi. Még doboz südítő sincs, vagy üveges, de legalább a kávé az jó, hogyha elkészül ma. Az alkoholt is kérni kell, szóval itt azért nagyon-nagyon gyengén mérik a luxust. Ezt most jól kitaláltam. Szóval igen, gyengén mérik a luxust. Mértékkel adják itt Angliában. Szóval itt voltunk bent a Plaza Premium Lounge-ba. A beszállókapunál vagyunk, ami természetesen a legmesszebb volt a lounge-tól. A lehető legmesszebb. 25 perc volt gyalog. És már várjuk a beszállást, és menjünk a kicsikéinkhez. Tibor. Ennyit a British Airwaysről és a Heathrowról. Busszal visznek ki minket a repülőgéphez, egyrészt, másrészt pedig a lámpa úgy tűnik elromlott, mert már megközelítőleg egy 8 perce itt állunk, és még azóta piros. Úgyhogy ez sofőr is telefonálgat, de hiába, úgyhogy lehet, hogy ma itt maradunk. Már megérkeztünk a mi gépünkhöz, nagy nehezen.
Hát több mint 10 percig álltunk a piros lámpánál. Nagyon nehézkes a beszállás. Mire bekapcsoltam a kamerát, addig fel is emelkedett. Most megmutatom, hogy a London-Basel járaton mit kaptunk a British Airways-en. Persze nem vettünk semmilyen extra jegyet, ez sosem szó. És meglepetésünkre a szegény országokban, Irakban és Afganisztánban is még az egyugrás, vagy annál kevesebb, rövidebb idejű járaton is teljes ellátást kaptunk. Itt pedig ezt, és hát vizet. Ez pedig Tibor kapta, vízzel. Ami nem más, mint egy keksz. És egy picike víz. Sziasztok! Elindulunk megnézni Liechtensteint, ami a 73. országunk lesz. És túl sok mindent nem lehet ott csinálni december közepén, lévén nincs hó, és már nyárnak is vége. Ami miatt speciális út lesz, hogy velünk tart a két nagy unokánk. Benni és Amira. Szia, Benni! Szia, Amira! Tehát, hogy emiatt lesz egészen különleges ez az út. És indulunk is. Svájcba érkezésünk egyébként teljesen eseménytelenül zajlott. Az utunk végig ilyen gyönyörű sziklák mellett vezet el, hisz Liechtenstein az Alpokban terül el. A gyönyörű hegységek mellett még ilyen vége láthatatlan alagutakon keresztül is utazunk. Tibor koncentrál, és 42 kilométer már az már Vaduznak a központja, úgyhogy 73. ország. Nagyon-nagyon fontos mérföldkő. A gyerekek hát ők, igen. A nemzedék, ők már csak akkor tudnak el szórakozni, hogyha van internet. Liechtensteinről azt kell tudni, azon kívül, amit minden utazó elismétel, a GDP és hasonlók, hogy duplán szárazföldi ország, amelyből egy van rajta kívül a világon, nem más, mint Üzbegisztán. Ami azt jelenti, hogy a szomszédos országai, Svájc és Ausztria úgy szintén nem rendelkezik tengerrel. Ahogy közeledünk a hegységek, egyre csak nőnek. Svájcnak ezen a részén nem olyan magasak, ahonnan érkeztünk. Annál inkább Liechtensteinben. A tipikus svájci táj, zöld fű, hatalmas sziklák a háttérben, ott pedig szemben már havas, csak azt gondolom, hogy a napfénytől nem látni. Hát nem sokára beérkezünk a Liechtensteini hercegségbe. Határ nincs, így valószínűleg észrevétlenül fogjuk átlépni a határt, vagyis pontosabban a Rajna folyó fogja mutatni. Aztán pedig a zászlók. Most fogunk átmenni a határon,
Jetzt rechts fahren und danach ami sofort a rechts Rajna abbiegen. lesz. Szóval itt még a svájci zászlók, és a másik felén pedig FL, azaz Liechtensteini hercegség. És hivatalosan megérkeztünk a 73. országunkba. A nagy unokákkal. A rendszám ilyen fekete, FL, és nincs, mindegyik rendszám FL-lel kezdődik, hisz a lakosok száma csak 39 000, így nincs külön, és több más egyéb jelzés. A világ 6. legkisebb országáról beszélünk. Mit hiszik az Amira? Benit az csak meg telefon érdekli. Liechtensteinben, ebben Liechtenstein Centerben a vár alatt lehet kérni pecsétet az útlevélbe, amit most mi meg fogunk tenni. Azt hittem, jön ki valaki. The stamp on a passport? Stamp, yeah. 2 frames each. Okay. So 2, 1, Yes, do. 2. Quite full. Oh, thanks. Alright, there we go. Thanks. És íme a 73. országunkból a pecsét, ami nem csak úgy jár, hanem 3 frank. A 0 kilométeres táblája Liechtensteinnek. Amirácskám odaállt, Benit nem nagyon lehet semmire sem bír rábírni. Valami, ami a Benit is egy pillanatra felizgatta, de csak egy egészen egy pillanatra. És megnézzük ezt a híres gótikus templomot, mivel nagyon nincs mit a múzeumokon kívül. És ugye, ha valaki nem síelés rabja, amihez ugye szükséges a megfelelő hó is, akkor elég unalmas hely. Szóval tulajdonképpen akkor nincs itt mit csinálni. Akkor elmondom, amit mindenki elmond, mivel tényleg nincs mit mondani, hogy ez egy nagyon apró ország, mindösszesen 160 négyzetkilométer, és saját hercegsége van, saját zászlaja, keressük közben a templom bejáratát, kormánya, és itt van. Liechtenstein Európa egyik utolsó valódi monarchiája, ahol a hercegeknek komoly politikai jogköreik vannak. Papa, ahogy magyarázza a gyerekeknek a templomban a dolgokat. És itt, amikor azt hittük, hogy semmi nem történik, akkor már is egy esküvőbe csöppentünk. Liechtenstein nagyon híres a bélyegeiről, és a gyűjtők a világból mindenhonnan nagy érdeklődést mutatnak a liechtensteini bélyegek iránt. Hát most mi a gyerekekkel ezt a múzeumot kihagyjuk, de bemutatja az összes készült bélyeget, amit fizikailag
nem tudnak bemutatni, az pedig végig lehet lapozni. És a postáról is van kiállítás. Meg. A gyerekek észrevették, hogy itt van egy ilyen kis piros ajtó, és mindenképp meg szeretnék nézni. Menjetek! Megérkeztünk a várhoz, ami 700 éve a hercegség otthona. Sajnos meglátogatni nem lehet, de itt ezt teszi érdekessé, de Liechtenstein legfontosabb épülete. Úgyhogy most megpróbáljuk megközelíteni, ameddig csak lehet. A gyerekek nagyon izgatottak már. Ja nem. Itt a híres vár. Próbálok egy másik szöget majd keresni, ahol nem lesz teljesen szembenapos. Igen, és onnan jöttünk föl. Az ott Vaduz a háttérben, Liechtenstein fővárosa. Közel jöttünk, ennyit látunk kívülről. Benike az már is megnézi a kaput, hogy ott mi történik. De hát semmi. Szóval ez Vaduz vára. Itt egy nagyon jó kis kilátópont a városra. Rögtön a kastély mellett. Ahova már ők oda is szaladtak. Benike most belenéz. Amire kilátást nézi, ezt most remekül megmondtam. Szóval és Vaduz városa itt a lábunk előtt. A vár mellett található közvetlen ez a kis kilátópont, érdemes lesétálni. A gyerekek követ gyűjtenek, amit majd valahogy meg kell akadályozni, hogy behozzák az autóba. Találtam 2 fehér. Gyönyörű. És várjuk a Tibort, hogy megérkezzen értünk. Ott a vár fönt, ami szépen ide néz Vaduzra. An der ersten Ausfahrt verlassen. És most elmegyünk megnézni a Gutenberg várat, de gyanítom, hogy az sem látogatható, legalábbis azt az információt tudtam beszerezni, hogy meglátjuk. Most megmutatom Liechtenstein legrégebbi fahídját. 1901-ben épül, és máig használják. Ez a fahíd egyben a Rajnán jelenleg a legrégebbi fahíd. Svájci oldal legközelebbi kis faluja Sevelen, vagy Sevelen, 3 kilométer innen. Határellenőrzés nincs, így ezen a hídon átsétálva már Svájcban is vagyunk. Most nem fogok végig sétálni, mert nem tudtunk hova leparkolni, így csak kiugrottam az autóból. De mindenképp meg akartam mutatni. A másik vár, Liechtensteinben,
a Gutenberg vára. Ez volt Liechtenstein. Ha nem vagy síbolond, akkor tényleg nincs sok minden itt. Nincs pörgés, nincs hűha élmény, nincs bakancslistás látnivaló minden sarkon. Sziasztok! Most mutatom nektek a bázeli reptér lanzsát. Az történt ugyanis, hogy már a reptéren vagyunk, mert elrepült a 3 napunk, és most megyünk a legkisebb vonokát megnézni. A sör, van mindenféle ital, és nem csak angol reggeli van, kolbász, meg stb. Nem beszélve az alkoholról, hanem mindenféle saláta, édességek, bár ez most ki van fogyva, de ezt itt azonnal pótolják. És van főtt, étel, leves, zöldség és valamilyen tészta. De persze azért van egy kis kolbász is. De nagyon gyakran járunk ide, és most pont, amikor meg akarom nektek mutatni, akkor ilyen szegényes a felhozatal, de többféle főtétel van itt mindig, leves, 1-2 fajta, és az alkohol szabadon. És már ahogy fogy, már hozzák is töltik fel, és oda is már is fogják hozni. Tibor közben már eszi a zöldséges levest, tésztát, kör is, oh wow! Akkor én nem eszek szerintem, mert nem szeretem. Mutatom, hogy mit ettünk. Ez talán ilyen curryszerűség, ami marad is itt, mert nem szeretem. Akkor ezt talán meg fogom enni. Tibor az szeret mindent. Bor, sörözik, és a kafé. Micsoda? Licorne. Jó, mindegy, ezt hagyjuk. Licorne talán. Saját csafomások. Szóval itt lehet dohányozni, de itt ha valaki szeretné, vagy valakinek érdekes lehet, akkor itt lehet a le- és a felszálló gépeket megnézni. Ez most azt hiszem, ez a EasyJet most érkezett, és nem indulni fog. Ha tetszett a videóm, akkor lájkold, és ne felejts el kérlek feliratkozni. Ilyen nagyon szép egyébként a bázeli, az egyik kedvencem. A 435. járatunkat a Vizerrel tesszük meg. Jó napot! 435. járat. Egy óra.